hallani a háttérben a flex fűrész vagy valaminek a hangját. Nem vagyok jó ilyen eszközökben, tehát itt vagyunk a 10. emelet fölött, olyan 11. 12. magasságában, Zagyvapálfa vagy Nyírfácska út 1, ha jól emlékszem, és ugye a 4. kamerát szereljük éppen, amit a Toldinet Kft. Támogatásával jön létre, nem csak az internet tekintetében, hanem maga a kamera, az is tőlük van. Természetesen a Nógrád Solar System az, aki segít nekünk a kamera beszerzésben, szerelésben, de aki finanszírozza ezt a webkamerát, az a Toldinet. Sokatokban felmerül az a kérdés, hogy mi értelme van ezeknek a kameraszereléseknek. Nagyon is sok értelme van, több szempontból, és ezt mindig hangsúlyozzuk, tévéinterjúkban, újságriportokban, tehát mindenhol kiemeljük ezt, hogy ez jó városlakóknak, hogy tudják nézni saját magukat, tehát ilyen boldogság funkciót tölt be, lehet kémlelni a várost olyan pontokról, ahol nem minden nap jár az ember, tehát egy kamera tudja mutatni azt, amit nem minden nap látunk. Jó az ide érkezőknek, vagy a távutazóknak, Google térkép bújóknak, hiszen azért Ausztráliából is meg tudják nyitni ezt a webkamerát, és lehet, hogy onnan ez miatt majd ide fognak utazni, ide fognak költözni, vagy bármi. Tehát közvetíti azt a látványt, amit nem láthatnak azok az emberek, akik nem itt laknak. Közben az esőt nézem, azért nézegetek kifelé, mert éppen a Mátra fölött egy zápor megy el, és nagyon remélem, hogy kikerül minket. Macerásabb a felszerelés, mint a gazdalom, mert amint látjátok, itt körülbelül az a 20 centis fal van a szélén, és nem olyan félméteres valamire könnyen fel lehet szerelni, tehát itt egy kicsi macerát okoz ez a dolog, de megoldják a hozzáértők. Nem is megyünk a széléhez, mert én nem is bírom a magasságot, tehát itt biztosan a fal mellett sétálgatunk. Szóval a mai világban nagy értéke van az ilyen webkameráknak, és hát az időképpen 600 darab webkamera van, 600 magyarországi és Magyarország közeli webkamera van, tehát ez is mutatja, hogy mennyire népszerűek ezek a nézőpontok is. Tényleg olyan dolgokat is tud rögzíteni, vörösvércse, világító felhő, különböző időjárás jelenség, vagy akár városi rendezvény, vagy tűzjáték, vagy bármi, ami ugyancsak nem biztos, hogy fixen mindenki pont abban a pillanatban lefotózzen, de egy 0-24 rögzített kamera, ami az időképre vesz, az meg tudja örökíteni ezeket a pillanatokat. És szeretném kiemelni, hogy a Toldinet ugye már a harmadik kameránknál jelen van, most ugye teljes mértékben, és igazából valahogy úgy érzem, hogy ők megértették azt a részét is a webkamerának, webkamera telepítésnek, így ez a ugye három típust, vagy kettő típust már elmondtam, ez pedig egy ilyen vonal, van egy elválasztó vonal, egy másik része értelme a webkamerának, hiszen azért a cégeknek, vállalatoknak nagyon jó reklámértékű egy ilyen webkamera szerelés. Hogy miért? Most tevődhet fel mindenkiben a kérdés. Hát mondjuk azért, mert ez a kamera, ami reméljük, hogy jó sokáig 0-24-ben veszi a tájat, ugye ott jobb felső sarokban megjelenik az adott támogatónak a neve, és ha mondjuk az időkép ír belőle egy cikket, vagy mi mondjuk megosztjuk a Facebookon, akkor ugyanúgy ott van ez a felirat, meg mi még külön meg szoktuk jelölni a bejegyzésekben a támogatókat, tehát ez nem csak egyszeri alkalom, hogy most ők felszerelik, finanszírozzák, és van egy ilyen kamera, hanem nekik többszöri megjelenés biztosít. Csak hogy további vállalatokat, vállalkozókat biztosak arra, hogy ilyenfajta közös produktumot létrehozzunk.
mondok egy-két számot, tehát például a Garzoni webkamerának egy nagyon szépen felírt aranyjal felírt száma az, amikor az elindult, hogy 3 hét alatt jutott el 40 ezer megtekintéshez. A város lakosainak száma 30 ezer, tehát most ezt arányosítjuk, akkor ez eléggé szép szám, és ugye ez folyamatosan megy. Például amikor a vércsét lefotózta a kamera, és azt mi posztoltuk több helyen, akkor csak a vércsét 10 000-en néztétek meg, és ugyanúgy ott volt a felirat, hogy Toldinet Kft. Nógrád Sonar System, és 10 000 ember ezt látta. Illetve a Toldinet a saját honlapján is, a toldinet.hu-n feltünteti a webkamerákat, ez bárki be tudja ágyazni, ugye a YouTube linket bárhol be lehet ágyazni, és a saját honlapján is működhet a kamera. Ugyanúgy lehet ezzel dicsekedni, büszkekedni jogosan, mert ez egy, szerintem egy nagy dolog. Tehát, hogyha a következő ilyen projektünket támogatnád azzal, hogy te finanszírozod a kamera költségeit a vállalkozással, értem itt úgy, hogy a felszerelési és beszerzési költségek, mivel az üzemeltetési költséget azt a továbbiakban azt mi álljuk is, a mi szervereinken futnak a dolgok, de hogyha ezt az első folyamatot te nagyon szívesen támogatnád, akkor keres minket Facebookon, vagy az infokukat völgyváros.hu-n, hiszen fontos az, hogy minél többen lássák a völgyet, a térségünket, és hát neked is jó az, hogyha ilyen charity programban egy ilyen támogatói programban úgymond részt veszel a vállalkozásoddal, szerintem, mert azért ezek a számok, hogy egy bejegyzés után 10 000, és csak egy vércse van rajta, tehát ezek nagyon szép számok, és hát ezeket a pillanatokat nem is látnánk, a csak egy vércsét, ami szerintem fantasztikus, és persze jöttek a negatív kommentek, a negatív hozzászólók is ezzel kapcsolatban, de úgy gondolom, hogy ennek csak örülni kell, hogy a természet jelen van a városban, és aki biológia órára járt, az tudja, hogy a vércsék azok templomtornyokban és magas házak tetején szeretnek fészkelni. Itt is így van, a Garzonnak a liftházában fészkel valahol a vércse. Van is róla egy fotónk, volt egy utólagos bejegyzés is, hiszen egy séta során felfedeztük a fészkét. Úgyhogy én bíztatok mindenkit arra, hogy nézze, kövesse a webkamerákat, kövesse a Völgyváros Facebook oldalát, és hogyha támogatni szeretné ilyennel a Völgyváros csapatot, vagy jobban mondva az egész lakóközösséget, az egész várost, hiszen ez mindenkinek jó, akkor keresetek minket, nekünk van rengeteg kamera helyszínünk, ahova lehet kamerát telepíteni, ahol már beszéltünk a háznak a kezelőjével, ahova már próbáltunk internet szolgáltatót keresni, tehát ilyen akadályok nincsenek, van egy hosszú listánk, és arra várunk, hogy további finanszírozó beszálljon és segítsen minket, hiszen neki is jó, nagyon jó reklámfelület, egy reklámújságot elszúrnak 5000 háztartásba, majd utána szépen nyársoláskor begyújtanak vele, ez meg örök és állandó.